a camera crew was sent up. És feldöttek egy kamerát. And this is what the cameraman of this television crew filmed. Illetve egy stábot döttek föl, akik felvették ezt az eseményt. And you have the live recorder of the recorder. És élőben közvetítették. Play fast forward. He reported the formation of UFOs following him. Úgy adta az információkat az UFO-ról, ahogy követte ők. And one object in front of him. Egy volt előtte. And stop now. And in a moment you will see how close it comes to the camera. És most láthatják, hogy mennyire közel jön a kamerához. At 2:30 in the morning. Hajnali 2:30-kor. You see details. Láthatják a részleteket is. You see a dome. You see a ring around. A gyűrűt rajta, egy kupolát. Yes, a ring around. Tehát a gyűrű körülötte van. And in a moment you will see what a beautiful quick movement it makes within one frame of the film. És egy nagyon gyors mozgás. Okay, that's the slow motion of it. Ez a lassított mozgás. And you will see the two most interesting details. Két nagyon érdekes részlet, két legérdekesebb részletet fogják The approach and the movement within a frame. The approach. Megközelítettük. This is the movement within one frame. Ez tulajdonképpen a mozgási vonalon. And you have the approach. You see the dome, the ring. Látni lehet szintén a kupolát, illetve a gyűrűt. The dome, the ring. A gyűrű. Maybe forward. Okay, fast forward. Okay, fast forward. I can't explain you everything, so I will just show you in the fast forward. This is another film taken by Billy Meyer in 1981. Another film taken by Billy Meyer in 81. 1981-ben a NASA-tól készítették ezt a felvételt. This is what was filmed. Play fast forward. This was filmed over Germany in 1990, and we had 10,000 of people who saw two formations of UFOs over the Baltic Sea in the northern coast of Eastern Germany, or former Eastern Germany. Ezt a filmet 1990-ben készítették, és több tízezrek látták végül is ezt az észlelést a Baltikum, tehát Észak-Németországtól kezdve a Baltikumig egészen. And 5 people filmed it. 5 ember le is filmezte. And because the films were taken from different angles, we can measure the size of every ball of light to be 18 meters in diameter. Ha megnézzük közelebbről, akkor láthatjuk, hogy 18 méter átmérőjű egy tárgy. This is one of the films taken in Mexico. Ezt a filmet Mexikóban készítették. You see a structured object? Yeah. This film I showed you yesterday from Pepper's Slum. Amit tegnap mutatta be ezt a... From the case of Carlos Diaz. Carlos Diaz készítette. But I didn't show you the best, which you will see now. De nem mutatta meg a legjobbat, azt most fogják látni. Stop. Here you have a film where a ray of light comes out of the craft. Tehát itt láthatják a járművet. This was observed by a local taxi driver which I interviewed. Egy helyi taxisofőrrel készítettem interjút. Who did not know Carlos Diaz of course. Who did not know him. Ja, aki nem ismerte Carlos Diaz. And you see a ray of light coming out of it. Amit látják, fénysugarak jönnek ki belőle. And according to Carlos, they are picking samples from plants and little animals in the craft, within the craft. És Carlos Diaz szerint az űrhajóból lebocsátott fénnyel tulajdonképpen mintákat vettek a földből, illetve az állatokból, növényekből. This very strange, shaky movement is reported by many eyewitnesses. És nagyon sok szemtanú szerint nagyon furcsa ilyen rázó mozgást végzett. But now you can say, okay, who tells me it is really far away? Igazából senki nem tudja megmondani, hogy milyen messze volt. Well, we have an even better film. We have an even better film.
Bár ez nagyon jó film. This is a tree. Ez egy fa. I measured the tree personally. Én megnéztem, illetve megmértem a fát. The tree has a diameter of 24 meters. 25 méter átmérő fa. And here you see Carlos zooming in and out with the camera. És zoomoltam a kamerával. And we did the same and we determined the exact side where the camera was standing, and it was 118 meters away from the tree. 118 méterre álltunk a fától. And the diameter of the craft is at least 20 to 30 meters. 20-30 méter átmérőjű lehetett a tárgy. This film is a film of a very similar object to the ones filmed by Carlos Diaz. Ez a tárgy ahhoz hasonló, amit Carlos Diaz filmezett. Filmed by a cameraman of TV Roma of Italian television. A római TV társaság egyik készítette ezt a filmet. This is the original film, but we enlarged it. We enlarged it to make it closer. Tehát ezt felnagyítottuk ezt. And because it was Betacam professional format, that we could get it in a very good quality. Azért, hogy jó minőségűt kapunk, hiszen ez Beta kazettára vették fel. And you could see how little spheres of light came out of the craft. Láthatják, hogy a járműből milyen fények jönnek ki. Here you have the craft, very similar to what Carlos Diaz filmed. Szóval nagyon hasonló, közelebbről is megnézve Carlos Diaz. Especially the first film where you saw it from the underside. Tehát ahogy látták Carlos Diaznál is. And you see how little spheres come out of it. Spheres. Fénygömbök jönnek ki a járműből. And now we have it in a slow motion so you can very carefully study it. Tehát a lassított mozgásnál alaposan megfigyelhetik a tárgyat. How it comes out. Hogyan jönnek ki a fénygömbök. This little thing. We'll get a movement now. And well, it's slow motion. Lassított. It's really slow motion. Lassított. You will really see it in all details. És így minden részletet megfigyelhetnek. This little thing now it left the mothership. Fénygömb. Yet continue to fly. Okay, good. Fast forward. Okay, this is New York, stop. Ez New York. Start spreading the news I'm leaving today. And here you see somebody visiting New York. Valaki meglátogatta New Yorkot. If you can't make it here, if you can make it here, you make it everywhere. It's up to you, New York. And for Frank Sinatra. And here you have the World Trade Center. And here you have what else? A világkereskedelmi centrum mellett. Okay, fast forward. Volt látható. This film is from England. Stop. Ezt a filmet Angliában készítették. And it's again an object which has quite some similarity to the Carlos Diaz object. Ez egy olyan tárgy, amelynek valamiféleképpen hasonlíthat a Carlos Diaz által felvett objektumhoz. And you will see how it lights up like the Carlos Diaz craft. És láthatják, hogy itt is, hogy That is already over. This is an official film from the US Air Force. Ezt az amerikai légierő készítette ezt a filmet, tehát ez egy hivatalos. This object appeared during a rocket test launch. A rocket test launch. Tulajdonképpen ez egy rakétateszt. Tesztindítás. And they filmed it, of course. És természetesen elfilmezték. It is an official film of the US Air Force. Keep it in mind. És ne felejtjék el, hogy ezt az amerikai légierő készítette. And it was filmed around noon. Ezt körülbelül délben vették föl. And actually in the morning, 9:30 in the morning. And you will see the sun reflecting. És láthatni, ahogy a nap visszatükröződik. That's the UFO coming closer. És ahogy az UFO egyre közelebb jön. You hear the communication, the radio communication? Hallhatják a párbeszédet, a rádiós kommunikációt. Yes, the UFO getting closer and closer and closer. Láthatják, hogy az UFO egyre közelebb jön.
This is a reflection from the sun. A nap visszatükröződését. But that's the UFO. De itt az UFO. Now it hovers for a moment. See the shape? Nézzék meg a formáját. This is a reflection from the sun. Amit mutatott az tulajdonképpen a napnak a visszatükröződése. This is the sun. Ez is a nap. And this is the UFO. De ez az UFO. Play fast forward. Good. Okay, stop. Now you can see it very detailed. Most már részleteiben is láthatják. Okay, play fast forward. See, cross shape thing. Láthatják a keresztvonalat. Kereszt alakotó. Very interesting film. Nagyon érdekes film. Even in Albania you're supposed to see. This sort of thing. Okay, we continue playing fast forward. This we saw yesterday, fast forward. Ezt már tegnap láthatták. The same type of cigar-shaped craft which was filmed over Albania, over the Slovak Republic, everywhere. Ez egy szivaralapú tárgy, amit végül is Albánia felett, vagy Szlovákia felett, vagy bárhol a világon. You saw this film, so we do fast forward. Ezt szintén láthatták tegnap. But it's very similar to what was filmed over the Nellis Air Force Base. And that's why Nagyon hasonló ahhoz, amit a katonai bázison csináltak. it was filmed by a little boy. Ezt egy kisfiú fényképezte, vagy filmezte. Very good at the film. Ez nagyon szép film. But I want to show you something else. De van más szeretnék mutatni. Because we can't do that. So that's another thing. Let's stop. Here's one UFO, and somebody filmed it and didn't realize here's the second one. Valaki lefilmezte, de akkor nem vette észre, hogy egy másik UFO ment el, egy kapcsolódta. Nothing good. And look here. Have us and go. Okay, next one. Just a nice thing, you know. Just fun. Not too much. Stop. Ott láthatják fölül, ahogy megy. In Bonnequich, Scotland, there's a wave of UFO sightings. Tehát ez Skóciában vették föl. They have a lot of sightings in the area around Bonnequich. És Bonnequich fölött rengeteg UFO Okay, észlelés. fast forward. I'm sorry, but I have to rush, but you know. Sajnálom, hogy sietni. That's another very nice film. Stop. This is an erupting volcano. Ez egy vulkán kitörése, a NASA készítette a felvételt. And that's a 1,500 degrees hot sulfuric cloud. 1,500 degrees. 1500 fokos hőség van. And this little thing is flying for it. No helicopter could ever survive it. Tehát igazából semmi nem tud fölé menni, hogy lefilmezze. So this was filmed from a distance by a television crew. Egy tévéstáb készítette ezt a felvételt igen messziről. These are birds, but they are far away from the cloud, of course. Ezek madarak voltak, de ők is nagyon-nagyon messze. But the cloud was here before, you know. És itt vannak a felhők. Okay, fast forward. Here, this is the cloud, the sulfuric cloud. And it enters the cloud and comes out of the cloud again. Amit látok, amit kijött a felhőből. Okay, now we have a phenomenon which is very new from the 1990s. The flotillas, the fleets of UFOs appearing over the skies of many countries, especially Mexico. Az 1990-es években nagyon sok filmet készítettek, különösen a flotillákról, és Mexikóból származik ez a felvétel. And they are forming patterns which I compare to the crop circles in England, Hungary, and the Czech Republic and Slovakia. És össze tudom hasonlítani a felvételeket, amiket Angliából, Szlovákiából, Magyarországról kapunk. And 14 other countries in the world. És 40 országból. Here you have a formation of little spheres sticking together.
and releasing one after the other. Láthatják, amint összefonódnak. But I will show you better stuff. De egy jobbat is meg fogok mutatni. But you saw this yesterday anyway, so when we played fast forward. Ezt már láthatták. They are not balloons because they are definitely under intelligent control, what you will see in a moment. De ezek biztosan nem ballonok. Because they are under intelligent control. Hiszen intelligens ellenőrzés alatt vannak. And I will, okay, stop. That's the nice film where you really see they are forming a very interesting kind of pattern. Láthatják, hogy milyen érdekes alakzatok vesznek fel. It looks like a constellation, but it is not because they are moving. Constellation. Constellation. Here, we're seeing another film which really looks like a constellation. This here and this here. Láthatják, hogy konstellációt alkotnak. We put it in black and white so you can see more details. Azért készítettük fekete-fehérben a filmet, hogy jobban láthassák a részleteket. You see this one here and this one here. Itt lent is van egy alakzat, és bent is van egy alakzat. Okay. And there are no stars. És ezek nem csillagok, mozognak. Okay, fast forward. Here once the object becomes 3 and 4 and 5. 3, 4, 5 tárgyat láthatunk. But I want to show you more. What's a nice bit of film that we have to play fast forward? Ez egy nagyon-nagyon szép film, csak egy gyorsítottam. There's one film I have to show you, and that's why I'm playing it out. Because I want to show you where the formations come from. De mindenképpen meg szeretnék önöknek mutatni egy filmet. Okay, stop. That's a nice one. Look, it's like chasing, like playing cat and dog. Mint hogyha kutya-macska játékot játszanának. Or cat and mouse. Vagy macska-egér játékot. Okay, so you see they can be very fast too. Tehát nagyon gyorsan mozognak. Okay. Here you have a lot of spheres in the skies. Mint láthatják, nagyon-nagyon sok van az égen belőlük. Okay. Fast forward. Film from Puerto Vallarta on the Mexican coast, and you see they line up. Mexikói tengerparton készült ez a felvétel. Puerto Vallartában. Puerto Vallarta, beautiful place. Like Acapulco. Acapulcohoz hasonló. Acapulco is even better. De Acapulco sokkal jobb. There's a big UFO conference in December in Acapulco. You should all come. So, interesting information again. From 1997, by the way. Ez 97-ből származik a felvétel. Lot of spheres. Láthatják, nagyon-nagyon-nagyon sok van belőle. Another one from 97 with 4 spheres. Ez egy másik felvétel 1997-ből. And stop. One object is crossing the formation very fast. Mint láthatják, egyetlen egy tárgy nagyon-nagyon gyorsan halad keresztül. This object is crossing and you have black spheres and white spheres. És láthatják, hogy ez a tárgy a fekete és a fehér alakzaton, vagy a fekete és a fehér előtt ugyanúgy. Black spheres and white spheres. Okay, fast forward. The best film comes, and the best film was not taken in Mexico. A legjobb filmet azt nem Mexikóban készítették. So another very nice formation here. This film is from 1998. Ezt a filmet 1998-ban készítették. And look, they are really lining up here. Nagyon-nagyon fényesek. They are moving internally. És
I shall give you my sunglasses as a protection. Very nice. Tehát nem azt mondom, kéne fölvenni a fényvédőket. Very interesting phenomenon, seen by thousands and thousands of people over Mexico. Több ezer ember is látta Mexikóban ezt a jelenséget, és egy nagyon-nagyon érdekes jelenség ez. And you see information here. And now comes stuff. These are films taken by NASA. This is a single sphere taken in 1985 in the Earth orbit. 1985-ben a NASA készítette ezt a felvételt. But the best thing comes now. This you saw yesterday. De a legjobb rész az most jön. This you also saw yesterday. De ezt már láthatták tegnap. But the next one you have not seen yesterday. De a következőt azt nem látták. And here it is. The next film was taken on the 17th of May 1997 during the STS-84 mission of the Space Shuttle. 1997 májusában készítették a következő filmet. Not this one will come now. And before the Space Shuttle was talking the Mir, the Russian space station. És ez az orosz légtérben való behatolásról történt. And you will see the Mir. Fast forward. You will see the Mir. You will see the Mir surrounded back. That's the film from the Mir what we saw yesterday. Okay. No, back. I was really getting dramatic, really excited. I did it all on purpose to make attention better. This is not the film. This film is for yesterday. Okay. Okay, that's the right film. But go back to the past. That's the end of it. I should show you, I should cover it so you'll see it in a moment. But so May 1997. Okay. Go to the beginning of this is the film. And we go to the beginning. This is Mir. Stop. Okay. This is the Mir, and the space shuttle, the American space shuttle, is approaching the Mir because they're planning to dock. But someone is quicker. Someone is flying here. But this is only one, and the second one follows. Egy pár másodperc múlva egy másik követi. And the third one, the second, yeah, the third and the fourth one. És egy harmadik és egy negyedik is látható. Flying in a kind of triangular formation. Háromszöget alkotnak. Passing good old Mir. Ahogy elhaladnak a Mir mellett. The piece of junk over there. The piece of junk over there. Now it's a piece of junk, I gave it up. And here's another one. 1, 2. Még kettő látható. 3. 3. Flying by the Mir. A légűrállomás mellett repülnek el. And this is the loading bay of the space shuttle. Ez tulajdonképpen a teherhordó. The cargo bay. And look what comes here. És láthatják, hogy mennyi jön most. A whole formation. Why do we have this stupid thing here? A whole formation of one object first. Először egy. And the whole flotilla. És utána egy teljes flottilla. Here we have an enlargement. Kinagyítva talán jobban látják. So where do they come from? They are not balloons. Okay, Mexican balloons are so high. Szóval ezek nem lehetnek ballonok. Mindenképpen, hiszen annyira magasan vannak. No Mexican balloon or Hungarian balloon can leave the Earth's atmosphere. Not even Hungarian balloon. Sem Mexikó és sem a magyar ballonok nem lehetnek olyan magasra, hiszen. So we have the same phenomenon on Earth and in the space.
Szóval ugyanazok a jelenségek láthatók a Földön és illetve a... I'll show you another film taken by me. This film we saw yesterday. Ezt már látták el a Beautiful cigar-shaped craft, filmed from the Mir astronaut Musa Manarov in 1980. Mir egyik űrhajósa készítette ezt. 1990 actually, not 1980. 1990. In March 1990. And this I'm really not good at it. And okay, this was taken in 1991 from the Mir astronaut. 1991-ben a Mir egyik űrhajósa készítette. And it's another film that shows you where UFOs come from. És láthatják, hogy az UFO-k honnan jönnek. Here you have a UFO. Itt van az UFO. This is the Earth atmosphere. Ez a Földnek az atmoszférája. And it's still night on Earth. És még éjszaka van a Földön. And it comes closer and they are zooming in anyway. És egyre közelebb jön. And it's a very strange, greenish kind of thing. Egy nagyon érdekes zöldes fény. A little green light. And look what it does now. És nézzék, mit csinál most. You will see it entering the Earth's atmosphere. Közeledik az atmoszférához. Here it comes closer to the Earth. Tehát egyre közelebb jön a Földhöz. Here they did another close-up. And you'll see how it enters the Earth's atmosphere and is flying over the Earth. This is the Earth. És láthatják, hogy belép az atmoszférába. And it is flying very rapidly over the surface of our planet. És nagyon-nagyon gyorsan lép át tulajdonképpen a bolygónak a határán. Very rapidly. Nagyon-nagyon gyorsan. The UFO flying over the blue planet, over planet Earth. És hogy a kék bolygó felett repül egy UFO. For the Mir astronauts, this is a UFO. A Mir űrhajósa szerint ez egy UFO. This is a repetition. Play fast forward. I'll show you another Mir film Ugye mutatok egy másik filmet, of another UFO entering the Earth's atmosphere. ahogy belép az atmoszférába. And the process of entering it at daytime. I mean, Nappal. in daylight. This is just a repetition. We showed it two times. Okay, let it fly. Even more rapidly. Egyre gyorsabban. Okay, this is another film from here, and I will tell you when the UFO comes. Ez egy másik film, ahol megmutatom, hogy jönnek az UFO-k, vagy hogy jön az UFO. A beautiful planet from the sky. I would love to see this one day in my life. Nagyon szép, ez az égből nézve, egyszer szeretném én is látni. I think you all would be. Hát de azt hiszem, mindannyian így tudjuk ezt. These are the jungles on planet Earth. And here you have a Sayut approaching. Tehát egyre szépen megközelíti. And now comes the film from August 1991 from Volkov and Krikalev. Volkov és Krikalev készítette ezt a felvételt 1990. augusztusában. Here you have another Sayut Van ez egy másik űrállomás, approaching. ahogy megközelíti. And in a moment you will see the UFO after the Sayut. Mindjárt megláthatják az UFO-t. Right. Okay, normal speed. Stop, normal speed. This is the UFO. Ez az UFO. Very similar to the one we saw before. Nagyon hasonló az előzőhöz, amit láthattak. And again, it is flying towards planet Earth. És szintén a Földhöz közelít. Coming from the dark black sky. Coming A from the dark black sky. sötét kék égbolton jön. And approaching the planet. És megközelíti a Földet. Let us forward. And here is, stop. Here is planet Earth. Ott láthatják a Föld. Daylight. And play back in the past.
Second up. Stop. Okay, here you still have the UFO. And it is going down and down and down and entering the atmosphere És egyre lejjebb és lejjebb jön, of the blue és planet. belép az atmoszférába. Okay, play fast forward. Stop. Okay, and here you have the UFO again. Itt láthatják az ufót ismét, Coming closer hogy egyre közelebb jön, and closer to the Earth. és egyre közelebb a Földhöz, Entering the Earth atmosphere. és belép az atmoszférába. The bright thing here is the Earth atmosphere. Ez a világos fénycsik az az atmoszféra. And you see right now how it is entering. Mindjárt megláthatják, hogyan lép be. It's getting brighter and brighter because it's coming closer and closer to the Earth. Egyre világosabb lesz, hiszen egyre közelebb kerül az atmoszférához. Okay, so it enters the Earth atmosphere. Most fog belépni az atmoszférához. No question about it. Ez nem kérdés. So now we know where they come from. Nem tudjuk, hogy honnan jönnek. And how do they look? És hogy néznek ki. The film I'll show you now has a very interesting history. Amit most fogok mutatni, filmet, nagyon érdekes történetet tartalmaz. In 1996, a man who claimed that he worked at Area 51 gave this film to an American film group. 1966-ban egy fiatal ember, aki 1996. 1996. In 1996, a man who worked at Area 51. 1996-ban készítette egy férfi ezt a filmet, aki korábban az 51-es területen dolgozott. Area 51 is the most secret military testing ground on the world. Ez az 51-es terület egy nagyon titkos bázis, katonai bázis a világon. It is in the state of Nevada, Nevada államban található. and it is an area as big as Hungary. És ez egy olyan terület, amiről Magyarországon is beszélnek. And you can't enter it, I can't enter it. Senki nem, tehát se önök, se pedig én nem léphetek oda be. If you try to, they are allowed to shoot us. Hogyha megtennék, akkor el akarnak tenni, akkor megvédelek. But one man working there was very tired of the secrecy. De az az ember, aki ott dolgozott, szinte belefáradt a titokzatosságba. And he said they have living aliens in Area 51 and they are treating them so badly, I have to tell the world about it. És azt mondta, hogy meg kell mutatnom a világnak azt, illetve el kell mondanom a világnak azt, hogy azon a területen élő idegen lények vannak, és rosszul gyógyítok meg, vagy rosszul kezeltük őket. When we got the film, we were very skeptical, of course. Amikor látjuk ezt a filmet, amikor megkaptuk ezt a filmet, nagyon szkeptikusak voltunk. Because today you can take everything. Hiszen bármiben tévedhetünk a mai nap folyamán. And it is very difficult to verify the credentials of a man working in a top secret installation in a top secret mission because nobody will admit that he really worked there. Hiszen nagyon nehéz elhinni igazából, hogy valójában igaz, amit a férfi állított, illetve vagy pedig valóban top secret. But one thing was interesting. De egy dolog nagyon érdekes. He claims that this interview was taken in January of 1990. És bizonyítékot is talált. And the being on the film looks like a being on a document from May 1989, which we have. 1989. 1989-ből való. In May 1989, and that's a fact, a UFO crashed in the desert of Kalahari in South Africa. Tehát Dél-Afrikában, a Kalahari sivatagban történt szintén egy katasztrófa. It was shot down by the South African military. A dél-afrikai hadsereg lelőtte. Coleman von Kavitsky published about it, and I think you know about it here in Hungary. Coleman von Kavitsky is tudósított erről, és tudom, hogy önök is tudnak erről biztosan. Two beings were taken out of the UFO. One died immediately, the other one survived. Két idegen lényre bukkantak, az egyik azonnal meghalt, a másik nem. And both the living and the dead one were sent to the USA because the South Africans wanted to get out of it. És mind a halott, mind pedig az élő idegen lények elküldték az Egyesült Államokban, hiszen a dél-afrikaiak nem akartak szabadulni tőle. It arrived in Wright-Patterson Air Force Base in Ohio in June 1989. 1989. júniusában érkezett meg az Ohiói katonai bázisra. On the 21st of June,
On the 21st of június 21-én. And from there it was sent to Area 51. És azután szállították át az 51-es területre. But it came to Area 51 was confirmed by several officers of the US Air Force, interviewed by my friend and colleague, Colonel Wendell Stevens of the American Air Force. És néhány tiszt erről a bázisról megkérdezte Michael egyik barátját is. So we know that from the summer of 1989 on, Area 51 indeed had a living alien under custody. Tehát most már bizonyosan vehetjük, hogy 1989. júniusában valóban idegen lények voltak az 51-es területen. So it is possible that this being is the alien. És hogy ez való igaz. Actually, it looks like on the drawings of the documents we got from the South African Air Force intelligence about the Kalahari incident. Amit a dél-afrikaiak küldtek, igazából a dél-afrikaiak küldtek a balesetről, az tulajdonképpen rajzosnak is tűnhet. But what really makes us sure that this film very well might be genuine was another thing. De igazából ez a film meggyőzött bennünket arról, hogy ez igaz. On the film you will see a medical instrument. Tehát láthatják az egészségügyi eszközöket. A pulse oximeter. Oximeter. A pulse oximeter. Which is showing the heartbeat. Ja, szívműködés, igen. And we showed the film to several medical doctors and they all confirmed to us. És néhány orvosnak is megmutattuk ezt a filmet. But the behavior of the being in the film is exactly reflecting what you see on the pulse oximeter. És hogy az idegeneknek, és szerintük azt állították, hogy az idegeneknek a viselkedése tulajdonképpen megfelel a szívműködésnek, illetve ahogy látjuk az eszközön. But it's of course very, very difficult to fake. Tehát nagyon-nagyon nehéz tévedni. Actually, the man who smuggled it out, Victor, did not know anything about it. És igazából a barátja nem tudott erről semmit. If you fake such a detail, of course you point on it and say, look, this is the evidence. But nobody ever did it. És tulajdonképpen meg is tudnák mutatni, hogy ez igenis ez bizonyíték. We found it out. De mi úgy találtuk, hogy ez igaz. And so, this is an important detail, a very interesting detail. És ez egy nagyon-nagyon érdekes és fontos rész. Another thing I would like you to do is, another thing I would like you to do is to watch with your heart. Teljes szívükben nézzék ezt a filmet. Because if you see the film, you see a kind of emotion if you look into the being, at the being and into the eyes of the being. It does not look like a dummy. It looks like something sentient, something feeling, something with emotions. Érzelmeket kavarhat a film, hiszen ahogy látni fogják ezeket a lényeket, igazából érzelmeket, érzéseket tükröznek ezek a lények. Please. DNI means Department of Naval Intelligence. Ez a nemzeti kémelhárítás. According to Victor, it was filmed in the dark because these beings are very sensitive to light. Tehát ezek a lények nagyon-nagyon érzékenyen világítanak. Their planet is more far away from the sun. That's why they have the big eyes, like insects have, because they don't have a lot of light. A nagy szemük, a nagy fekete szemük azt bizonyítja, hogy igazából náluk nincsen nagy fény, vagy nagy erősségű fény. And here you have the pulse oximeter giving the heartbeat. És itt látható ez az egészségügyi berendezés, ami a szívműködést mutatja. And still everything is normal. És minden teljesen normális. They are trying to contact it by a telepath, by a person who is trained in telepathy. Telepatikus úton próbáltuk felvenni vele a kapcsolatot. And actually, according to Victor, they were able to have a communication with it. És lehetőség volt a kommunikációra. The telepath was hearing a voice in his mind and was giving the information to a military general who was sitting somewhere here. Hangot hallott a fejében az a katona, aki ott ült vele szemben. But you see how it is starting to feel bad. The heartbeat is starting to get irregular. A szíve rendellenesen kezdett működni. And now it is throwing up. Blood comes into his mouth.
folytogató érzést érzett. It's just what people have if they have a heart attack too. Mint akinek szívrohama van. You see the very irregular heartbeat here. Láthatják, hogy mennyire rendellenesen lélezik, vagy működik a szíve. Here comes two medical people from the medical staff. Itt két egészségügyi alkalmazott látható. And look at the heartbeat. És nézzék a szívütemését. Okay, this is a repetition, and I'll show you a different version of the repetition. De egy másik verziót is meg tudok mutatni. Where we have some enlargement, okay? Amit nagyon Some close-up, so you can see more details. közeli felvételt és nem találkoztam. That's why I'll show you the repetition in a different version. This was the original unedited film. Ez egy vágatlan eredeti film. And here's a close-up. A közeli felvétel. This is Area 51 where the film was taken. Ez az 51-es terület, ahol filmek készítették. It was published by Giorgio Bongiovanni in Italy, and he made the computer work and the close-up. So we show it to you in this version. Olaszországban ezt a Giorgio Bongiovanni készítette, és ezt a filmet, illetve ő volt az, aki a nagyított felvételeket is elkészítette. Just look at it for the Nézzék a szegényeit. È simile, non impressionante, alle descrizioni fatte dalle persone che in tutto il mondo dichiarano di essere state protagoniste di casi di rapimento ad opera dei cavalieri definiti grigi. Lei si ricorda l'enorme testa allungata alla sommità, i grandi e neri la viola rotta, il naso, il genato, sono gli elementi che contraddistinguono le caratteristiche morfologiche degli autori delle cosiddette abitazioni. Solo il colore della pelle non corrisponde. Infatti, l'essere che stiamo vedendo ha l'epidermide color nocciola scura. Questo fatto però non è vero, in quanto alcuni artisti hanno affermato che il colore della pelle di questi esseri può variare relativamente ai processi metabolici in atto nel loro corpo. L'essere sembra sofferente ed i suoi movimenti fanno supporre che sia in qualche modo impossibilitato a spostarsi. Forse è legato alla sette. Ad un certo punto inizia ad agitarsi, scosso da forti convulsioni. Subito dopo due persone, in abbigliamento da chirurgo, accorrono prontamente, con l'apparente intento di prestargli soccorso. Uno dei due medici sembra tenere l'essere per le spalle, mentre l'altro, dopo aver esaminato il suo volto alla luce di una torcia elettrica, gli deterge la bocca, come se una qualche sostanza ne fosse fuoriuscita. A questo punto il filmato si interrompe. Si tratta di un falso grossolano o è la trasmissione di un avvenimento reale? Se è vera la prima ipotesi, chi sono? E quale scopo si prefigge per raggiungere coloro che hanno speso tempo e denaro per organizzare questa atroce messaggia? Forse il desiderio di un facile guadagno o qualcosa di più importante ed oscuro?
Se invece si tratta di un documento reale, quali conclusioni dobbiamo trarre? Victor dice che i militari sapevano che l'essere stava morendo, ma cercavano comunque di ottenere da lui il maggior numero di informazioni possibili. Come può essere giustificata una simile libertà? Quali crimini si stanno perpetrando all'insaputa dell'umanità? Perché l'opinione pubblica viene tenuta totalmente all'oscuro di avvenimenti così sconvolgenti e importanti? Queste ed altre sono le inquietanti domande a cui hanno tentato di dare una risposta i ricercatori che hanno studiato gli eventi relativi al primato dell'interrogatorio ad un alieno nell'area 51. Okay, stop. Of course, it is possible to fake it. Of course, it can be a puppet. But if, explaining one thing. Természetesen azt lehet hinni, hogy igazából ez egy megtévedés és ez egy bába volt, de egy dolgot mindenképpen meg kell jegyezni. How can they manipulate the pulse oximeter of a puppet? Hogy tudnak tulajdonképpen egy bábú szívműködését, hogy lehet manipulálni ebben a berendezéssel? Someone definitely had a heart attack. Valakinek itt szívzavara volt. If it was not the being, it was the cameraman maybe. Hogyha nem a lényé, akkor valószínűleg az operatőré. But we have a very strong indication that this very well might be generated. Tehát ez egy nagyon-nagyon erős Probability. nagyon-nagyon erős If it is real, it shows us a lot about how we are treating them. Tehát tulajdonképpen, hogyha ez valóban igaz, akkor rájöhetnénk arra, hogy hogyan tudjuk kezelni őket. And I can only say it is a shame. És ez egy szégyen. If people ask why do they not contact us openly, Igazából az a kérdés, hogy miért nem tudnak ők nyitottan kapcsolatba lépni velünk. the reason might be because we are behaving like barbarians. Tulajdonképpen az egyszerű ok az, hogy mi úgy hiszünk bennünk, mint a barbárokban. The first beings which crashed in Socorro, New Mexico in May 1947 were killed. One of them was killed with the butt of a rifle. Tulajdonképpen az első lény, aki lezuhant, azt megölték. By the US military. A hadsereg. This is how we are treating them. És itt mutatják, hogy hogyan kezelték őt. When they crashed after we shot them down. És tulajdonképpen a szerencsétlenség után. So I think we have to learn something before we are ready for contact. Szóval meg kell tanulnunk, hogy hogyan kell kapcsolatba lépni velük. And this is respect. Respect for all life forms and tolerance for all other human beings if they are from Earth or from space. És el kell fogadnunk, respektálnunk kell mindazt, illetve mindenkit, aki más bolygóról érkezik. And I hope that the message of the UFO phenomenon indeed is that we are one mankind, that we are all equal, and we have to build up a civilization based on respect, understanding, and friendship. Az egyetlen üzenet, amit igazából mindenkinek szem előtt kell tartani, az, hogy mi emberek vagyunk. We are one mankind, and we have to build up a civilization based on peace, respect, love, and friendship. Cooperation and friendship. Barátságot, elfogadást kell képviselni. Ladies and gentlemen, you have the possibility now to ask me questions. Lehetőség van arra, hogy kérdezzenek. But I say thank you very much. Kerstin and Serpent, I was happy to be here in Pusztay Sándor. Örülök, hogy Magyarországon láttam. And I'm very grateful for you that you gave me so much attention and treated me like a friend. Thank you very much. Yes, look like an idiot. Csak nagyon hálás vagyok, hogy figyelmet szentálják. Kerstin. So you can ask any question you want, and she will translate. Okay, the gentleman over there. Elnézést, de itt volt az első kérdés. Az első kérdés pedig úgy volt, hogy sikerült a NASA-tól megszerezni ezeket a filmeket. And the films from NASA were shown on public American television until 1996. 1996 után a NASA felvételét az amerikai televíziós csatornán is közvetítették. After this, amateurs with antennas just got the right channel
when they sent the live transmissions down to Earth, and they recorded it. És amatőrök lőtték fel tulajdonképpen a virágút be, és azután rögzítették. So the real film was recorded by an amateur with his own parabol antenna. Tehát a Mir filmet például egy amatőr készítette a parabol antennáján keresztül. But NASA confirmed it is authentic. That NASA confirmed it is real, authentic. De a NASA elfogadta valódinak, autentikusnak. But they believe he's an ice particle. Ice particle. Jégdarab. Of ice. Jégdarab. Elnézést, csak nem tudom bánni. Tehát jégdarabnak tekinthető. Okay, next question. And how do you explain that most of the, or many UFO evidences take place about Mexico? Why do we have so many UFOs over Mexico? Good question. First of all, there is a big prophecy of the Mayan and Aztec people, a culture which most probably was in contact with extraterrestrials. Okay. Mexico is the country of the Mayas and the Aztecas, which most probably were already in contact with extraterrestrials. Mexikó a maják országa, és tulajdonképpen a földön kívüliekkel is ott létesítettek kapcsolatot. And in the Codex de Dresden, there is a prophecy that indeed with the eclipse of the 11th of July 1991, which they were able to calculate already in the 12th century, the masters from the stars would return. There's one Maya Codex, the Codex de Dresden. And this Maya Codex is a collection of the prediction of astronomical events and the meaning, and the prophetical meaning. And the prophetical meaning of the eclipse on the 11th of July 1991 was the return of the masters from the stars. 1991. júniusában visszatértek. And maybe this is the reason. They were in contact with the people in Mexico and they returned. Kapcsolatba léptek a mexikóiakkal még akkor, és most pedig visszatértek. And another reason is the Mexicans are very open to this phenomenon. És a mexikóiak nagyon nyitottak ezekre a jelenségekre. The military doesn't care. A hadsereget nem érdekli. And they never sent a jet interceptor after the UFOs or anything like this. És nem küldtek sohasem senkit sem az UFO-k után. Nobody ever panicked in Mexico. Senki sem pánikolt Mexikóban. The people are used to it, and so there's some kind of interaction. Tehát és tulajdonképpen a mexikóiak nagyon közvetlenek. The UFO phenomenon is a very interactive phenomenon. If people are ready, they come. Tehát nagyon készek arra, hogy az idegenek eljöjjenek. Yeah. Okay, next one. No question? My God. Okay. És közvetlenül dolgozott az a bombláza, itt az újságban. Most tudom, az 50-es közvetlenül az amerikaiak gyártanak ufókat is. Oh yes. They are trying to recoup and rebuild alien technology, and by applying crash and retrieve alien discs. That's true. A lezuhant objektumok alapján megpróbálnak egy újabb eszközöket előállítani. I made what I even did a film about it. Area 51 UFOs and Area 51 secrets of the black world, which you'll find downstairs. Where I investigated the claims of Robert Lazar and found a lot of evidence, including I was able to track down 3 more witnesses who worked in Area 51 to confirm it. Ezért találkoztam Bob Lazarral és a vele készült interjú, illetve a kutatásom eredményei is megtalálhatók azokon a kazettákon, amik lent vannak, és további 3 szemtanúval is sikerült beszélni, akik állítják ennek a valóságát. Okay, any other question? Gentleman over there? Lehet-e tudni, hogy mikor készült ez a felvétel, és hogyha lehet tudni, akkor megfelel a műszereknek a fejlettségi szint. Most erről a filmről kapcsolatban, az élőidényről.
The film was shot in January 1990. 1990-ben készítették a filmet. In Area 15. Az 51-es területen. By the Department of Naval Intelligence, DNI. És tulajdonképpen a Nemzeti Elhárítás részlege készítette ezt a filmet. És az, amit műszert látunk ott a képernyőn, Oh yeah, sure. Igen, persze. It's a real proof of signature. Ez egy teljesen valódi. Is any medical doctor here? Any medical doctor? Orvosának között, aki megerősítette. Is any medical doctor here? Yeah, the lady knows. You're a medical doctor? But you know the thing. It's real. I know it's a real one, yes. Okay, thank you. So we have at least a medical assistant here who confirmed it. And you know, you can show the film to your doctor, that's no problem. This one will be here, you confirm it, so that's good. Okay, this one. Mr. Hesemann, what is your opinion about flying UFOs? What is the reason of flying? Why are they flying in a triangular A formation? kérdés az volt, hogy miért háromszög alakban repülnek az UFO-k. Now, first of all, the triangle is of course a cosmic principle. Ez tulajdonképpen egy kozmikus elv, ez a háromszög. You have the pyramids, you have everywhere, you have triangular patterns and the crystals everywhere. Ha megnézik, akkor például a piramisok is háromszög alakúak. Jim Hertek worked about it. Jim Hertek, you might know him. Jim Hertek, he worked about it, and he was the first who stated, but indeed there's a connection between the triangular formation of UFOs and the cosmic symbol of the Merkaba of the triangle. Jim Hurt volt az a kutató, aki bebizonyította, hogy igazából ez a háromszög alakúnak kozmikus jelentése is van. This lady over there with a white hat can give you much more information about this. De Ibiduba például Merkabákról jóval többet tudna mesélni. Okay. A lehetséges kommunikációban, ami történik az idegen lényel, végül is kiderül az, hogy ők milyen formátumban közelítik a Földet. What do you mean, how do they approach Earth? How they are coming here? Yeah. Through interdimensional flight. They are not flying in the 3 or 4 dimensional time-space continuum, but they are jumping into a hyperspace and coming down again. 3-4 dimenziót ugornak át tulajdonképpen, tehát felugranak és utána leugranak. So they are crossing 500 light years in 0 time. They need just 6 hours or 3 hours to go in the other dimension and Right. go back. Absolutely. 3 óra kell, hogy átmenjenek, és 3 óra visszajönnek, és azon belül aztán 400-500 mennek. Absolutely. Okay. A testi felépítésükről valamit, mert a fejét azt láttuk, hogy a kezemnek egyáltalán hogy néz ki. Well, we have autopsy reports and we do have one film of an alien autopsy. Tehát felvételt készítettünk az idegen lény szervezetéről, But you might know it. de bizonyára tudják, hogy ismerik. So they are different from us in several things, and several things are identical. Tehát néhány dologban lényegesen különböznek tőlünk. They don't have the big digestive system that we have. Tehát nincsen olyan emésztési rendszerük, mint nekünk. And what is one of the major points? They have males and females. Tehát nálunk vannak nők és férfiak. So the brain is much bigger and much more complicated and is not divided into 2 halves, as in our case, in 2 hemispheres, the left and the right hemisphere, as in our case. Az agyuk jóval összetettebb, mint a miénk, és nem, nincs két részbe vágva, és jóval nagyobb is, mint a mi agyunk. If you're medical, it would be interesting for you to watch the footage of alien autopsy. Ha egészségügyi dolgozók például, akkor érdeklődhetnek még jobban a szervezeti felépítésük iránt. They have a better memory because the things are down to the skin, not the present people. Üdvösség is, mert a sok minden a bőrön keresztül választódik ki, ezért másfajta személyzés jelenteni. They are terrible sitting with them. What happened to the UFO being after the research? Tehát mi történt a lényel a kutatás után? And frozen on ice. Lefagyott.
After they died, okay? After they died, this being died. Az élőlény meghalt. A couple of days later, it died, and it was frozen. It still is an Area 51. És még mindig az 51-es területen van. Dél-Afrika területén lőtték le, és onnan átszállították Amerikába. Na most ez nem egy-két évre történt, gondolom. Mennyi ideig fogyasztott valami ételt, italt ez alatt? Mennyi ideig élt a lelövés pillanatától, amíg meghalt, és And the being lived from May when it was shut down until the end of January of 1990. Tehát májusban lőtték le, és a következő januárjáig élt. És még elhoztam, mit erre hívott, vagy mit adtak? And you know, I don't have this complete information. There are several reports, but they, let me say, they are eating only very small portions of, especially fruits, which were offered to them, but only small portions. Tehát nagyon-nagyon kisebb gyümölcsöket tettek önöket, amit ajánlottak nektek. The information we have is very, very limited. De nagyon-nagyon behatárolt az információ. The person who got a hold of the film was of course never present and you know, they were eating. Maybe they didn't eat anything. I don't know. De a film sem mutatta elő, csupán néhány beszámoló. But they are definitely vegetarians. We never heard that they were eating meat. They never got a steak, okay? Soha sem hallott arról, hogy húst vagy steaket ennének. Yes, according to one medical report, the cell structure indicated that they are more than 300 years old. And of course they got some information about the culture and also about their religion and social structure. And according to this, they survived a great catastrophe. They survived a great catastrophe and they are living underground. Föld alatt élnek egy nagy katasztrófa következtében. And that's one reason why they have the big eyes. Ez az oka annak, hogy ilyen nagy fekete szemük van. And they have a very, let me say, unified society. They have a very spiritual society. They believe in a higher being. They believe in God. They also believe in reincarnation. And they see the universe as a whole. They have a holistic worldview, so to say. Tehát elképzelhető olyan élet, hogy család és magasabb lét. Yes. Milyen éreznek, mint az ember? Fájdalom, szeretet, szülőlet. They definitely have emotion. You see it on the film back Mit akarnak tőlünk? Egy fél perc elnézést, nem zavarok tovább, sorry. Most kezdődik az Egelinek az előadása, ahol egy videó ősbemutató lesz, amit tegnap ígértünk. Hogyha valakit érdekel, akkor...